Na srácok, szevasztok! Steelrisingot folytatjuk, amit itt hagytunk abba az előző rész végén, hogy hát ránéztem az órára, hogy mióta megy a felvétel, és hát visszafordul. Úgyhogy most megyünk tovább. Remélem ezek nem jönnek utána. Jó, nem. Na, szóval. Gyere csak! Ennél is volt egy kulcs. Hova? Mit fog kinyitni? Ó, itt egy láda. Mi van benne? Jaj, nálad volt a ládának a kulcsa. És egy fegyver volt benne, ha jól látom. Ez egy heavy. Vagy frostos, vagy áramos. Az a helyzet. De engem az most nem érdekel. Az viszont igen, hogy arra kell felfelé menni, jó? Akkor elnézzünk erre. Ez egy emlék. Nagyon jó. Monsieur le Comte! Monsieur le Comte, are you there? The prisoners, they're suffering. What is the meaning of this? As promised, I have interceded on your behalf. The king has named you gouverneur de la Bastille. Do you realize what an honor A this is? zene ez nagyon tetszik. Put an end to this sinister farce, Monsieur le Comte. Order your machines to unhand me at once. Ah! Listen to my voice, mon ami. Nothing but my voice. Hipnotizálja, az igen. Nekem ez sosem ment. Jó, akkor ide bejöttünk egy emlékért. Nézd meg, hallod? És már azt a kurva pajzsot nyomja magára. Jó. Na, ennyit a pajzsodról. Ez baj. Jó. Kapták. Rohadt pók. Legundorítóbb ellenfél a játékban. Viccen kívül. Ó, bázzeg. De jó, még fölé is lőtt. Az igen. Fejezd már be! Nyugodjál le! Anyádat! Jó van már! És most itt ugorjak át. Te hülye vagy.
Es már össze. Ó, láda! Ó, nagyon jó! Rohadjál el reggelre! Ha magadnál vagy. Jó, hogy már nem lősz le. De oké. Igen, igen. Jó, hogy ott kiugrottam volna a lentire, és onnan ugrottam volna át oda, és úgy át ide. Jó, oké. Csak én a lenti platformot kihagytam. Valahol be kéne menni. És így. Oké, megvan. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ennek a küldetésnek a vége. És ott az ablakon kell kiugrani. Ez nyílik. Ez shortcut még hozzá ide. Hát, ez mondjuk nem rossz. Akkor le is ülhetünk akár. És ezt upgrade-eljük fel 5-ösre. Max level. És megkaptam érte a trófeát. De akkor ide miért nem írja, hogy max? Érdekes. Na mindegy. Egy a lényeg, kimaxoltuk akkor a potinkat. És akkor elvileg azt akarja a játék, hogy ide. Hát ez boss. Ott van a boss. Na jó van. Próbáljuk megölni. Nyugodjál már le, hűtőszekrény. Nem tudtam a kritet bevinni. Neki már lefagyasztott. De nem jó ám egyébként, hogy egyfolytában lefagyaszt. Mondom én, aki egyfolytában lebénítja. Gyere onnan! Ez köszi volt. Endurance modul, na az mondjuk nem rossz. Hármas stamina modul.
Selki. És vissza kell mennünk, illetve hát nem vissza kell menni, hanem a cella kulcsot, hogy felvettük. Ki kell nyitni a cellát. I haven't found all the echoes. Hol? Komolyan mondom már, hol? Mert... Itt van. Tehát hol hagytam el a harmadikat? Jó, akkor ide is vissza kell majd jönnünk, nem csak a bányába. Hihetetlen. Butik, szel, és adjuk el a lelkeket, hogyha van. Nem, nincs. Hát akkor viszont mivel eldobáltam egy csomó gránátot. Így. Vettünk hozzá. Monsieur. That was tonight, mon enfant. Oh mon Dieu. They did it. They did it. They've turned my sweet daughter into a cold machine. It's all right. Stay calm. Well, Ludia, what has Cagliostro told you? Has he sent you to put me out of my misery? No, I'm going to get you out of here. Let me help you. There's no point. Igen. I'm burning with fever, and I'm already short of breath. Death lurks around every corner in this De akkor prison. tényleg Ludiának a lelkét rakták be ennek a robotnak a testébe. I'm not long for this world. No, you can't. Outside your Azt hittem rátoltam a széket a kábelre. and children. What you have done, monsieur, only you can undo. What I have done, the miracles I performed, the wonders I gave to this kingdom, it was nothing but vanity. I closed my eyes to it for so long. Mesmer, Cagliostro, souls snatched from their eternal rest like water from a well. I should have set fire to the workshop. I should have melted my creations. It's not too late to stop the massacre. I don't have the strength. You must... Speak, monsieur. Say something, enfant. You must stop them. The king Ó, bazd meg, de nem is a izétől. master of Hagyjuk. machines. He gives them their orders. He must be silenced at all costs. Take my hand. Monsieur. Monsieur. Father. No, no, my pauvre enfant. I am not your father. No more than you are Athenais. You're but the vessel that contains what is left of her broken soul. Ludia, I don't want to die without hope. In the name of what is left of her in you, in the name of her love for you, I beg you to free her from the purgatory our enemies have confined her to. I will grant your wish, monsieur.
Do you realize what that means? Are you ready to make that sacrifice? The ultimate sacrifice. Ma fille. I shall never see her darling face again. Ma petite. You must set her free. Bring her back into the light. The light. Monsieur. Monsieur. Ez mondjuk kemény. Monsieur. És nem is feltétlenül maga a szitu, meg az egész helyzet, hanem hogy a készítők megcsinálták azt, hogy egy élettelen tárgynak legyen érzése. És maga a karakter. Maga Aegisnek a reakciója, ami miatt így... Úristen! És szerintem megvan a harmadik emlék. Mivel ki tudjuk majd nyitni a szarkofágot. Tehát oké, maga a jelenet is egyébként eléggé drámai volt, de mondom, ahogy megoldották, hogy egy robot, hogy ki tudja mutatni az érzéseit, az volt valami zseni. Az volt zseni. Na nézzük meg, hogy jól sejtettem, hogy... Várjál már. Nem. Nem. Nem lent van az emlék. A bányában. Mert... ez eddig 4/7 volt. Össze-vissza mindenfelé. Hát az marha jó. Akkor járhatom be nem a bányát, hanem az egész játékot újra. Hogy vajon hol hagytam el az emlékeket. Már ha elhagytam őket, és nem valamikor majd később futok bele. Oda nem kéne átugrani szerintem. I can use this boat to reach the Seine. As soon as I am on dry land, I shall return to the Cordelier convent. I'm sure they are waiting for me with bated breath. Na. Jól van. Ez erős jelenet volt. És így ide visszajöttünk Huxhamburgba, a támpomba. Citoyen, I come bearing sad tidings. Monsieur de Vaucanson has passed away. I was present for his last breath in his cell at the Bastille. Justiciel. Requiescat in pace. Ezt Ezio is sokat mondta. Cruel fate that has taken my dearest friend from me today. Eugène. Ce pauvre Eugène. I cannot suffer such Ő nem francia volt, nem olasz. To tell you something before he passed away. No, nothing. How unfortunate. We are lost. Must we resign ourselves to this disastrous turn of events? No, General. Every part of me refuses to do Olasz so. volt Ezio, Eugène ugye? de Vaucanson made me make a promise that I swore to keep. Now I have no other choice than to risk everything. What are you thinking, Aegis? I'm thinking of making my way to Versailles. Eh bien, you should know that I also plan to go there. Most majdnem megnéztem, de eszembe jutott Velence, stb. Ma foi. What have we got to lose? Our lives
At this point, you must admit that they're not worth much. I agree with the Marquis's resolution. We must take into account everything that Aegis has done to foil the King's plans. The time has come for us to put ourselves at her service. Not so fast, mon ami. Let's not rush into anything. You'd have to be mad to want to be part of the battle to come. Those who agree to take part in this strike need to keep a low profile until Aegis has cleared the way. As for you, madame, I do not know what new arrangements have been made since my last visit to the Queen, but I found the area around the North Wing to be particularly empty. Here is where you should launch the attack. If fortune is in my favor, Szeptember 18-a van és szivárognak a GTA 6 infók. As for us, Videók meg once the képek. Ottomans have been defeated, we will enter the palace to seize the king and the count. Is that your plan, Monsieur le Marquis? It is, monsieur. We are about to take the small step that separates audacity from madness. Are you ready to take it, madame? Citoyen, I cannot escape my obligations. It is in my very nature to honor them. I kept the promise I made to the Queen to find Monsieur de Vaucanson. I am now bound by the oath I swore before my creator. If I go to Versailles, it is in the hope of rescuing Athenais. I think also of all that remains to be done in Paris. And what's more, you demand my help to make you masters of the king. It is a heavy burden that we place on your shoulders. But once again, we must leave it up to you. Take your time, Aegis. A hasty decision could lead to disaster. We will be ready for action when the time comes. Pour la nation et pour le royaume. Sakmat. Na, kukizzunk csak rá arra mellékküldetésre. Ja, azt küldtük el a jobb oldalit, és akkor jött a másik bal oldalra, hogy a kastély ostrom alatt áll, bla bla. Jó, és akkor mellékküldetés. Jézusom! Tehát itt van a Bastille, itt a La Cité, és akkor itt van a Saint Claude. És nekünk pedig a main quest sehol nincsen. Ha! Jó. A Bastille-nál van egy olyan küldetés, hogy a Gunpowder-t kell megkeresni. Mivel az előbb jártunk arra, én úgy vagyok vele, hogy menjünk vissza, és akkor megpróbáljuk megkeresni. Na, szóval, amit keresünk, az itt van 140 méterre. Az nem is egy távolság. Már hogyha azt nézzük, hogy légvonalban. Hogy van, halljál össze nagyon gyorsan. Hát, valahova arra és lefelé. Az anyámban lehet az. Várjál csak, anyád! Most jövünk vissza a csatornába. Ó, mondtam én, hogy valami questot visszahozni. És tényleg egy quest hozott vissza. És nálunk van a kulcs. Mi lenne, hogyha nem védenéd ki, meg akadnék el mindenféle szarban. Na gyere! Na, szóval, láda.
Oké. Most nekem kell komolyan dönteni róla, hogy mit csinálok, hogy használom? Használjuk. Hogy mi az Isten? Ez mi volt? Azt nekem honnan kellett volna tudni, hogy oda nem lehet lemenni? Semmi jel nem utalt rá. Ott volt egy kurva sok hordó XL, hogy gondoltam robbanóanyag, de... Nekem azt senki nem mondta, hogy oda nem menjél le. Hát ez csodálatos volt. Ezért visszajönni. Ilyen fasság miatt, mert a játék engedi, hogy olyan helyre menjél, ahova egyébként nem kéne egyáltalán. Vannak fura dolgai a játéknak amúgy. De ettől függetlenül kurva jó. Jó, akkor ez megvan, ugye? Igen, és akkor ide kell visszajönni. Jelentünk az öregnek, hogy újság van a puskaporral. És akkor egy questet meg is csináltunk. Melyiknek kell jelenteni? Várjál már. Neki. Citoyen Lavoisier. What can I do for you, Aegis? I found the powder. It was at the Bastille. Did you do what needed to be done? Yes. There is nothing more to fear from it. What do you mean, nothing more to fear from it? I flooded the cellars where the powder was stored. Bon sang! Lavoisier! Why did you put our fate in the hands of a cursed machine? This machine, as you say, just saved you from certain annihilation. No, you have rendered us impotent. Come now, monsieur. Get a hold of yourself. Mon Dieu! Everything I attempt seems doomed to fail. Neki nem tetszik. We no longer have any chance of winning this war. Please, calm yourself. What you fear is the loss of your own personal interests. Everyone here is convinced of this. Goodbye, Citoyen Lavoisier. And down with despotism. Nem írja ki, hogy vége a questnek, amúgy. Nem. Ha is már bezárult az ajtó. Beszéljünk már ezzel, hát ha lehiggadt azóta. General Lafayette. Do you need help, Aid? General. Huh. You are accused of having delivered the calumny. I am the staunchest opponent. What's more, this was the work of soldiers. It was only after ezeket én már szerintem beszéltem vele. Tell me. From Marat. Marat. Nem beszéltem vele. It's always Marat. Nothing can stop that swinish mud. If I'd gone hold of him. Me. Throwing the people to the wolves. I see the Duc d'Orléans' hand in this. A prince from exile. The wretch will stop at nothing to bring down the dynasty. But I don't intend to let it happen. The day is fast approaching when I will make... Goodbye, General. And down with the...
Citoyen Mirabeau. What does this letter mean? Who gave you the right to read my correspondence? I'm curious about how you got rid of Italia. To tell you the truth, you're not entirely wrong. It is a missive sent by my father, the Marquis de Mirabeau, the scoundrel who shamelessly dares to call himself the friend of man. He writes to say that he is on the brink of death, in such a desperate state that he has received extreme unction. This reprobate used his final moments on this mortal plane. How is that possible? To my knowledge, he has not yet deigned to shuffle off this mortal coil. This man is more persistent than the plague. He's capable of anything. He has spent his entire life persecuting his family. And I believe he is ready to spend his eternal rest continuing to do the same. I need to know what he's planning. Where is he now? At his home in Argenteuil. Argenteuil. Circumstances, going to ask him for an explanation is out of the question. But the man who heard his final confession is here. Monseigneur de la Fare. Precisely. Only this confounded shaveling refuses to tell me a word of what the old dragon confided to him. He stubbornly insists on the secrecy of confession. Bon sang. Will we ever be rid of these damned superstitions? Aegis, would you be so kind as to intercede with the bishop? Perhaps you will be able to make him change his mind. Vele kell majd beszélni. Citoyen Robespierre. Madame. Is your plan to arm the populace going as planned? Oh, far from it, madame. Even if they were armed and formed into battalions, Why is that? Most of the strategic points in the city are inaccessible. They are seized by an irrational fear. One so great that this makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising is a fool's errand. The locations you mentioned share a statue holding a lantern. That's right. From what little I could make out, they appear to be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. Lanterns of the dead. Our ancestors kept of today, no one knows what they were used for. Others claim that human bones, mercury, some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around the... That makes sense and confirms my observations. I'm now certain that the King's lanterns capture the anima essence of the dead, and that this essence is what allows the automats to stay in motion. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, madame, Szép you obviously are not subject to the harmful effects of these lanterns. No, au contraire. When activated, these It follows that if you destroy these lanterns, Unfortunately, they are preternaturally... Come now, no metal is If we knew what these lanterns were made of, perhaps I could find a way to... Take a look at this ledger, Citoyen Lavoisier. It contains a list of metals. I found it by the factories, near Vaucanson's workshop. Let's see. Steel, molybdenum, very good. Tiens, donc, tungsten and zircon. This master blacksmith knows his trade. These men, as long as you have a fortune to invest. For that, our clockwork tyrant knows no bounds. Well, Monsieur Lavoisier. Break it? Certainly not. But mineral acid, I would recommend sulfuric acid or vitriol, if you prefer to use. Where can I obtain some vitriol? I had some, but my laboratory at L'Arsenal, I can't tell you any more than... You should ask my colleague, Monsieur. He uses similar substances. Megéri beszélgetni akkor itt a néppel. Na. Jó, akkor nem beszélünk vele még egyszer. Citoyen Lavoisier. What can I do? Where can I obtain some? I had some, but my laboratory at L'Arsenal was ransacked. I can't tell you any more than that. You should ask my colleague, Monsieur Bailly. He uses similar substances in his research. Goodbye, Citoyen. Majd megkérdezzük. Citoyen Bailly. Ah. Would you happen to know where I could find some vitriol? Sulfuric acid? Of course. Combined with sea salt and green copperas, but I don't know how much we have. You would need to go to the Louvre and take a look at the If you will allow me to. Of course, madame. Here is the key. Kösz. Goodbye, Vive le...
Can I help you, Aegis? I hope so, Abbot. I'll solve it. I'm listening. Goodbye. Nem, vele nem lehet beszélni. Illetve lehet, de mégse. Monseigneur. What can I do for you, Aegis? Monseigneur, I would like to talk to you about your recent meeting with the Marquis de Mirabeau. What has gotten into all of you? This has gone on long enough. I will say it one last time and pray that they will finally leave me alone. Nothing and no one will make... Have I made myself clear? Perfectly clear, Monseigneur. Jó, most majd hozzá kell menni beszélgetni. Ó. De miért nem gyűlünk így össze, és akkor így egy nagy körben így megbeszélnénk. What is the aim? We publish articles and exert our numbers grow by the day. And we have many illustrious members. But it was Monsieur Brissot. Good old Brissot. Yes, mon père. Alas, there's been... I hope to God that no misfortune... Semmi igazából. Akkor veled kell beszélni újra. Citoyen Mirabeau. Alas, the bishop stubbornly refused to reveal anything. Damn it. Let me think. They may even have already suffered his revenge. However, my sister lives in Grasse in the south of France. Unless a messenger rode 100 horses to death, she could not have received this. Then there is my poor... If you ask me. Yes, it's very kind of you to offer. Your own mother. Indeed. It's a very embarrassing... I can be discreet. Very well. You should know that my mother, the Countess of Covey, has lost everything. No matter what I tried, nothing could prevent her decline. It is said that she is now living on charity, in the most abject poverty in the slums of the Marais. If perchance your past takes you to this dreadful place, and if... Beszéltem már mindenkivel, nem? Lafayette-tel. Do you need help? Goodbye, Jó, vele elvileg sem. Journey. Side quest. És ezek vannak teljesítve, azt írja. Érdekes egyébként, hogy most így kiírja, hogy teljesítve van, aztán így... Akkor, amikor teljesítettem, nem írta ki. Na mindegy. És megint kaptam egy pár subquestet. Ami egyébként nem baj. Tehát main quest az itt lesz Versailles-ban. Jól van. Tehát ide jövünk. Itt voltam az előbb. Na mindegy. Akkor most megint vissza kell jönni, mert ide kaptunk egy új questet. Semmi gond. Arra. Valami oknál fogva megint a négyzettel akartam támadni. Ne kérdezzétek, hogy miért. Azzal akartam valamiért támadni. Ezt szét lehet egyébként csapni, mert eléggé megviselt a szekrény, nem? Jó, nem is erre kell jönni. Jó, bár... Megért.
Hogy mi van? De hogy megyek el arra? Hogy megyek el arra? Mert nem így, az biztos. Meg nem is erre. Várjál. Nyilván ide nem fog felkapaszkodni, pedig olyan jó volna. Hát ezek meghallották, hogy ugrottam egyet. Itt volt egy levél. De menjébe gyorsan. És oda kéne átjutni. Mi van, koma? Nem férsz be. De... Ess össze. Hadd nézek már szét itt egy picit nyugodtabban. Mert oké, hogy oda kell valahogy lemenni, de hogy? Oda át. Talán volt, mintha lett volna egy tárgy, de nem. Valahogy oda át kellene jutni. De hogy? Kösz! Áú. Ez baj. Meg fogunk halni így. Két hülye kutyától. Na, szóval ez volt az, amit nem vettem észre. We're not gonna just leave her there. She'll be eaten by rats. What do you have us do? Are you willing to risk your life just to go bury her? Absolutely not. But still, what a sorry sight. The day has passed and I can still hear her cries. It was blood-curdling. Who could be so cowardly as to attack a half-crazed woman? Oh, I'd wager that it was a stranger I saw hanging around here for 2 days. Oh yeah, I remember. A sort of strong man with a pock-marked face, wasn't he? A frightening face, really. He was asking about the Countess. And he was insistent, the brute. But I knew how to hold my tongue. You know me. But the cutthroat must have succeeded in the end.
God knows how we tricked the Countess into letting him in. That's true. Our Countess was a highly suspicious woman. But why did he want to harm her? Előbb a láda. Shield Claw. Nem kell. Countess de Corvée. The poor thing. This is not the work of an automat, but of a common thug, no doubt. Now I must bring the terrible news to Monsieur de Mirabeau. És vissza kell venni, azt el kell mondani, hogy mi történt a muterjával. Várjál, hogy visszatalálunk ki a hintóhoz. Mert ez sem volt egyszerű megtalálni, hogy ide be kell jönni. De hányszor elmentem mellette? Ja. Ide visszajövünk. Citoyen Mirabeau. Unfortunately, I come bearing sad news. Go on, Aegis. There is no need to spare me. This is about my mother, isn't it? Indeed. The Countess is no longer of this world. Yes. It was to be feared. I knew she was lost a long time ago. The poor woman. De ha tudtad, hogy milyen régóta el van tűnve, és sejtetted, hogy már nem él, akkor minek? Ja, mert biztosra akartál menni. Megölték az anyját. Szomorú. Tehát nem csak meghalt, hanem úgy megölték. És most az apádra gyanakszol. Az sem rossz. Szép család. How much longer will you protect this demon? I share your grief, Monsieur de Mirabeau, but the secrets of... Enough! You sanctimonious bigot! Is it not enough for you to must you also submit to the whims of a malicious... Speak! Speak now, or so... Please, Monsieur, let us not get out of respect for your grief. I consent to enlighten you. I am listening, Monseigneur. I admit that your father is an unusual person. He blamed you. You, your sister, and I stayed by his bedside an entire night. I preached about mercy and the example of our Lord Jesus Christ. Ha! That do not mock me, Monsieur de Mirabeau. Before God, he extended forgiveness to all. However, he did not give up his plans for revenge. In fact, Monsieur, he did. He asked me to dispose of it. The poor soul. He was... What was in the wallet? I don't know, Monsieur. I did not open it. In that case? I cannot, Monsieur. When I was captured... No, Aegis. Do you realize what this means? This wallet contains my father's sentences for his children. You must find it at all costs. Our fate is in you. Cagliostro must have put it in a safe place. The Marquise de Capri, dites-vous? Yes, that is my sister Louise's title. Fortune favors you today. It so happened it was in a secret workshop by the Tuileries. Oh, how fortunate. 2 envelopes addressed to the Lieutenant General de Police. It concerns your sister, the Marquise de Capri. Let's see. A lettre de cachet signed by my father. He gave orders to have his unique variety of fatherly love. What was in the second envelope? It is empty. Empty? Mon Dieu. You don't have to be a genius to guess that it could this time concerning myself. If the envelope was empty, it means that this letter has already been... by Cagliostro, no doubt. The monster must have felt... Aegis, you must retrieve... If the Lieutenant General attaches a seal and gives it to his underlings at the... Where does this Lieutenant General reside? Right by the fortress. He's a dutiful man and prides himself on... Please hurry, Please hurry, meg minden. Azt 5 évig pofázik.
De közben 50-szer elmondja, hogy siessél, siessél. De ő tart fel a legjobban. Ide kell menni. La Cité. Ez a bajom egyébként ezzel a játékkal, hogy kurva nehéz tájékozódni benne. Pedig alapjában tájékozódási képességemmel nincsen baj a játékokban. Pláne, hogy nem is erre akartam jönni. Hanem inkább erre. Mellé. Figyelj, mert ezt eddig miért nem vettem még fel? De lehet nem is volt itt. Anyádat ijeszgeted. Ja, erre se voltam még. Jó. Hallod? Nem is voltam ott. Bunkó. Kaptunk egy nadrágot, meg egy csizmát. Jó. Ó, futi van. És itt vissza fel tudok menni valahogy? Nyugodjál már le egy pillanatra, haló? Tudom, nyugszik. Hagy nézek már szét, hogy fel tudok-e itt menni valahogy. Onnan jöttem, az oké. Azt hogy megyek vissza? Erre? Hoppá. Ja. Az mi volt az a turbó tempó, amit az ott lenyomott? Ha, úristen. Az igen. Karakter kitakarta, hogy ott van egy ellenség. Na. És akkor most vissza kell ide jönni. Gondoltam. Rohadt sidequestek, hogy ilyen össze-vissza cikkázósak. De csinálni kell az XP-ért. Meg úgy lesz kerek az egész sztori. Csak amikor már így a forradalom kellős közepén a családi problémákat kell megoldani.
Citoyen Mirabeau. Here is the letter sent by your father to the Lieutenant General de Police. You were right. Mon Dieu. Mon Dieu. So this is what the Cœur had in store for me. A new lettre de cachet with a royal seal. He sentenced me to spend the rest of my days in the Château de Vincennes. To return to the cell where he had me locked up 12 years ago. Those 10 square feet where I lay at death's door for 42 months on end. 14 seasons, spent with chattering teeth, coughing up a bucket full of bile and blood every day. Your own father had you thrown in jail. Alas, such is the sad truth. What crime did he hold you to be guilty of? He disapproved of the follies of the young man I was back then, and my love for a certain someone. A woman whom an unjust law kept me apart from. I was free and besotted with happiness, Aegis. And that was a crime in the eyes of my father, the Marquis. I sullied the Mirabeau name, so he felt it necessary to steal my youth and clap his wayward son in irons. What does this letter matter, in the face of the mortal peril that hangs over all the king's enemies? You must put yourself in my shoes to understand. If the king wins this war, he will send all the brave men here to the scaffold. And I am certain they will climb the steps with their heads held high. But if you hadn't taken that letter, I would have suffered a far darker fate. Louis the Mad would have made it his duty to respect my father's last wishes. But I would rather die, whether a hero or a coward, than return to Vincennes. There is no worse hell on earth than that infernal dungeon. Was there no trial? One would imagine. Those damned lettres de cachet. For centuries, a powerful man, whether a king or a father, needs simply put pen to paper, and an innocent man is thrown into prison. The poor soul sees neither judge nor lawyer. In the space of an hour, he moves from the light into darkness, and his cries for help fall futilely on the cold stone of the dungeon walls. I am just one of many victims, whose ranks range from the most famous to the most lowly, from Voltaire and Diderot to the unfortunate children whose dark fates will never be known. In any case, I must now express my eternal gratitude, even though no words, no matter how eloquent, can express its depth. I owe everything to you, Aegis. You, who've broken my chains forever. Whatever happens now, I will be free to live or die for the nation. As for the Marquis de Mirabeau, that criminal whom misfortune chose as my father, let us consider him dead, shall we? Let him choke on loneliness and regret, once and for all. Kész. Jó, akkor ez a quest kész van. Érdekes, hogy a másikat is megcsináltam, és azért nem kaptam se trófeát, se semmi, ezért kaptam. Na mindegy. Ide kell visszajönni. Vagy... ide. Na majd a következő részben. Kezdjük el ezzel, szerintem. Majd a következő videóban. Az a baj, nem tudom, hogy mennyit barangoltam, mert meg lesz vágva a videó. Kurva sokáig kerestem, hogy kell azt a szart megtalálni. Nem tudom, mennyi lesz kivágva belőle. Majd ez kiderül menet közben úgyis. Butik. Viccelsz velem? Adjad ide. És hogyha eladom a cuccaimat? Hát azért...
Az egy szintre való összejött. Adjál powert. Egy picit erősebb. Jól van. Na, hát akkor srácok, innen fogjuk folytatni legközelebb. Rámegyünk még mindig a sidequestekre. Most egész pontosan azt fogjuk megcsinálni. Keresgélni fogunk. Meg nyilván én is az oda vezető útat. Na. A félreértések véget. Szóval a félreértések elkerülése véget. Már nem tudok beszélni. Fogalmazni. Nem unom a játékot. Csak na. Kicsikét ilyen elnyújtottnak érzem a sidequesteket, hogy össze-vissza kell benne cikázni, hogy beszélsz az emberrel, majd elküld ide, ott találsz egy levelet, majd azzal vissza kell menni az emberhez, elküld másik helyre, oda elmész, nem talál semmit, visszamész, elmondod neki, és így cikcakkozol össze-vissza, és ez így már egy kicsikét ilyen nem ár. De mondom, magát a játékot nem unom, nem azért van ilyen pofám hozzá, csak ez olyan, ezt megoldhatták volna pickét máshogy is, hogy ne kelljen ennyit rohangálni össze-vissza. Na, mondom, innen fogjuk folytatni. Még mindig a sidequesteket, mint említettem, és hogyha azok elfogytak, akkor folytatjuk a main storyt. Na srácok, akkor legközelebb innen.